Oké, I'm fine. Viszont most a C-t azt el kell tüntetni innen. C. Ezt lejjebb rakom egyel, és megpróbálom, ezt mostanában próbálgattam ki, hogy megcsinálom ugyanezt, vagy próbálok még top melódit csinálni. De viszont itt nekem ez egy nagyon nagy segítség, ezért tűnt ez ennyire izének. Próbáljuk meg így. Próbálom egy kicsit a pent. Oké, egy oktávba feljebb mentem. Nagyon jó. Viszont még egy pianót, még egy zongorát meg akarok próbálni. Az még hozzá a soft piano. Ez egy geci volt, csak nagyon halk. Valahogy, nem tudom miért. Bárki tudja, szóljon. Most nem. Na jó van, viszont ez nagyon crowded, és nekünk nem az a lényeg, hogy crowded legyen, nekünk az a kibaszott nagy lényeg, hogy Reklex streamel. Nem amúgy az, hogy Vizicsacsi is valózik. Nem az, hogy Cucu is PUBG-zik. Még ki a faszom PUBG-zik még mindig? És akkor... Most ezt én ki fogom tolni, és megpróbálom így összetolni, hogy gyorsuljon egy kicsikét. A kicsike. Na, nézzük. Kurva jó. Áttesszük egy padre. Vagy amúgy én erre is gondoltam. Ez amúgy így mehet is. Így azonnal be is durranhat. Ha csak nem próbáljuk meg ezt vissza-reverse-ölni. Na. Menjen le. Próbáljuk 3-mal feljebb rakni, azt mondom. Jó, most egy dologra tényleg nagyon kíváncsi vagyok. Ez kibaszott jó egyedül. Van egy plugin, amit én mostanában nagyon imádok, nem is tudom most melyik. Flangus. Na megvannak ezek. Nem tudom, hogy lesz. Szerintem így lesz. Viszont most, hogy így gondolkozok, én nem szeretném, hogy ez... ennyire feltűnő legyen az a... nem tudom mi az. Most már. Szóval az előző EQ az mindjárt remove-olva lesz. Én csak egy nagyon pici hangnak akartam. Szerintem megvan a dolog nagyjából. Szóval szerintem itt az idő a drámokat alárakni. Majd egy picit megigazítunk rajta. Mondjuk ezt lehet ki kéne menni. Csak a drámok.
Nagyon bassza! Meg lett csinálva. Tényleg. Nagyon örülök. Viszont szerintem ennyi a stream, és a felvétel is